Szeretettel köszöntelek benneteket. Hálás vagyok azért, hogy megint megtiszteltetek azzal, hogy az időtöket és az energiátokat a mai este, koresti órákban arra szenteltok, hogy eljöjjetek ide a Híd Közösségi Központba, és egy ismerd meg önmagad márciustól, 2026 márciustól egészen decemberig szerdánként, majdnem minden szerdán este 17:30-tól tartandó előadásomon részt vesztek. Köszönöm szépen nektek! A mai napi téma, amit hoztam, az egy szerda délelőttönként itt gyermekekkel való foglalkozás is történik. Ma is voltunk, éppen most is jön, úgy látom, be egy anyuka, úgyhogy akkor őt még megvárjuk. Őt vártam egyébként, mert láttam, mintha az ő autója lett volna. De mindjárt megvárjuk. Isten hozott. Szia! Foglalj helyet itt körünkben. Éppen arról beszéltem, hogy a délelőtt voltál itt a gyermekeiddel, csecsemőkori primitív reflexek problémával küzdő, ami visszamaradt reflex. Ezzel küzdő gyermekek és szülők tornáját végeztük délelőtt, illetve sokat beszélgettünk önismereti, önfejlődési témában is. És a te kérésed vagy ötleted volt az a múlt héten talán, hogy érdekel téged a generációk közötti különbözőség, tehát hogy mi ez a most felkapott X, Y, Z és alfa generáció, és akkor úgy gondoltam, hogy na ez nagyon jó téma lesz, ha ezt érdekli egy többgyermekes fiatal édesanyát, hogy ő milyen sokat kapott, tanult ebből, mikor erről hallott, hogy lettek felismerései, akkor gondoltam, ezt a témát ma behozom nektek. Minden előadásomat úgy szoktam kezdeni, hogy egy általam vagy nekem lejött az én gondolataimat megmozgató téma, és ezt versformában szoktam leírni, úgyhogy ezzel szeretném kezdeni. Ennek a versennek a címe Gondom egy szál se. Béke van bennem, belső nyugalom, melyben a szeretet áramlik. Gondom egy szál se, gondolatom pozitív, csak is pozitív, lelkem érted él, általad vígad, porrá zúzott emlékek. Jövőd bízzon, és szilárd alapokra építem házad. Akarok-e jobb lenni? Hisz már így is tökéletes lénye vagyok-e világnak, és olyan vagyok, amilyen. Néha szárnyalok, s akkor fellegekben járok, néha porban kúszom, s vonszolom testemet, még fájdalmában felkiált az én, sose hagyd el magad, mivel te szárnyalva vagy az, aki vagy. Égi madár, szárnyalj hát, s vigyázz, mindig boldog legyen a tollas barát, ki benne lakozik szívedben, ír és íróvá válik általad, ki sem fogy fantázia világa, és sorsa így ír új jövőket néked. Gondod egy szál se lesz, mivel jelenetben éled meg a szépet, a jót, és ezzel érted meg a jövőt, mellyel építed az életet. Úgyhogy ezeket a gondolatokat hoztam be. Köszönöm szépen kezdésnek nektek. Sok minden szól a mai témában erről, a generációs különbözőségekről. Akkor nézzük is itt a diát. Na nézzük, mit jelent tulajdonképpen ez az X, Y, Z alfa generáció. Hát utána olvasgattam, utána jártam, hogy a különböző kutatások, szakirodalmak az utolsó 20 évben milyen meghatározó kutatási minták és munkák alapján rakódtak össze. Ugye azt szeretem elmondani, mert nagyon fontosnak tartom, hogy amikor egy kutatási területet
kijelölünk magunknak, akkor ott vannak különböző fontos nézőpontok, amiket berakunk, és van olyan, amit elhagyunk. Tehát ami nem meghatározó, és az alapján indulunk el. És azt szoktam mondani, hogy kell, hogy mi alapján indulnak el. Na most, ugye itt az XYZ alfa generációnál több társadalomkutató és viselkedéskutató és pszichológusok is részt vettek ebben. Azt vizsgálták tulajdonképpen, hogy a társadalmi beilleszkedés és a különböző korok, hogy jönnek és hatnak egymásra, akár a munkavilágában, akár a szociális beilleszkedés, a kulturális környezet és a családi beilleszkedés irányában, hogyan hat a külvilág arra a generációra, aki megszületik. És tulajdonképpen a generációkat hogy számolják, erről írtam egy pár gondolatot, hogy haladjunk. Generációk pontos születési évei kutatásonként kissé eltérhetnek az általános elfogadott szakirodalmi megközelítés alapján. Az adott generáció tagjai nagyon hasonló világlátással és értékrenddel rendelkeznek. Egy ember élete ugye most nagyjából 80 esztendő, ezt nevezik a szerzők századnak. Ez alatt 4 generációváltás történik, és mint egy kerék mindig ugyanezt történik meg, tehát visszafolynak egymásba, és kb. 15-20 évenként, melyek ciklikusan követik egymást, minden században ugyanolyan módon. Az első időszakban az intézmények erősek, az egyének gyengék. Szerintetek mit jelent ez? Az intézmények erősek, az egyének gyengék. Mit jelenthet ez? Ugye ezt berakták ebbe. Tehát van 80 év, és az első generáció, amit itt X-nek fogunk nevezni, ugye, hogy hogyan áll össze, az első időszakban az intézmények erősek, az egyének gyengék. Tehát, hogyha az intézmények erősek, akkor az intézmények mit tudnak csinálni? Szabályokat hoznak, ugye? Emlékeztek az előző előadásomra, akik itt voltak, hogy a Ken Wilbernek a tudat szintjei, ugye? Tehát, hogyha neked kell egy erős irányító, ugye? Mert ha a személyek gyengék, tehát ha egyénileg nem vagy tudatos, akkor kell egy erős irányító szabályrendszerrel, aki téged a helyes mederbe terel. Ez tulajdonképpen ezt jelenti. Második, az ébredés. Az egyének az autonómia nevében megkérdőjelezik az intézményeket. Tehát elkezdenek az egyének erősödni, ugye? És megkérdőjelezik azt, hogy tulajdonképpen most tényleg ez a jogszabály, ez normális? Ez tényleg ezt így akarják megoldani? Ismerünk most is ugye olyan jogszabályokat, amire néha így elcsodálkozol, hogy Atya Úristen, ezt kihozta létre, és miért van erre szükség, mert annyira fog és köt, igaz? Tehát néha nem látunk, akár például, mikor én közlekedek autóval, ahol csodálkozom azon, hogy ide jobbra kisiben miért tettek lámpát. Ott állunk 2 percig, és jobbra kisiben nem lehet elkanyarodni. És nem értjük, hogy miért van oda téve, amikor fölösleges. Tehát értitek, hogy vannak sokszor olyan jogszabályok, ami annyira bekorlátozódik, és valaki ezt meg se kérdőjelezi. Eszébe se jut, és még mondhatnánk egy csomó más ilyen szabályt, ugye, amit irreálisnak tartunk, ugye? Tehát nem reális a valóság, a valós élethez képest. És akkor az egyén elkezdi ezeket megkérdőjelezni, az intézmények meggyengülnek, erős az individualizmus. Ekkor történik az, amikor már mindent megkérdőjelezünk. Ez lesz az Y generáció, majd erről beszélünk, vagy már inkább a Z. Szóval 4. Válság, intézmények újraértelmezése, újalapítás, ekkor történik egy tudatugrás társadalmi generációs szinten is. Ez az isteni tudatosság körforgása és tanítása. Ébredj föl, ember! Ne hagyd magad megvezetni. Változtass! És úgy tudunk változtatni, hogyha egyénileg, belsőleg változunk. Én legalábbis nagyon sokat köszönhetek annak, hogy én érzem magamban a szuperintelligenciát, amit Istenként tudok tisztelni, és a vele való kapcsolatomban tudok fejlődni a leginkább. Rendből káosz, káoszból rend, de már magasabb szinten. Tehát ezek úgy változnak, hogy először van egy nagyon erős rend, aztán átváltozik, itt minden körforgásban van,
megjönnek a káoszok, jönnek a háborúk, ugye most elég ilyen háborús, változásos, káoszos életet élünk, ugye van itt minden. Gazdasági válság, pénzügyi válság, vagy az ugyanaz, de energiaválság, az nem, gazdasági energiaválság és háborúk, tehát társadalmi válság is, és akkor még arról nem is beszélünk, ugye ahol háborúk vannak, ott az emberek elkezdenek vándorolni. Amit mai modern szóval valamiért migrációnak hívunk, tehát nevezzük ennek, az azt jelenti, hogy népvándorlás. Na, minden időszaknak megvan a maga embertípusa. A válság vége felé született generáció, figyeljetek, a proféták, akiknek az erősségei az értékek. És milyen érték lehet? Hát belőlünk áradó belső értékrendek. Isteni értékrendek. Ha ezeket követjük, akkor saját magunk profétái lehetünk. Mert Isten mindenkinek segít. Őket követik az ébredés idején született, szabadságszerető nomádok, majd a vagyongyarapító, közösségépítő hősök. És végül az újabb válság idején született művészek. Hát ha most megfigyelitek, hogy milyen érdekes korban élünk, hogy mennyien elkezdtek verset írni például. Csak az utóbbi pár évben, ugye? Mennyire erős az a tudati tágulás, az a módosult tudatállapot, amit az isteni energiák elérnek bennünk, és valahol kihozzák belőlünk a legjobb képességeinket. Hát én is csak pár éve írok. Tehát ezt a verset is, amit most hallottatok, ezt egy pár hónapja írtam. Tehát folyamatosan jönnek le ilyen dolgok, és a legjobbat hozzák ki belőlünk emberekből. És hogyha megnézitek, hogy az ébredés szabadságszerető nomádok és a vagyonra gyarapító közösségépítőhősök, hát képzeljétek el, hogy lenne-e most internet? Lenne-e most egy ilyen laptop itt előttem, ahol én készítek egy ilyen podcasthez való PowerPointos diavetítéses anyagot, amit ti láthattok, amit át tudok küldeni bárkinek, vagy ez a felvétel, amit felveszek az okostelefonomon keresztül, majd feltöltök egy YouTube csatornára, lenne-e a vagyongyarapítók nélkül? Hát nem lenne. Majd itt be is hozom egyébként a szilikonvölgyet, mert egy nagyon fontos gondolat jutott eszembe. Szóval Strauss és Hove, ők híres kutatók voltak, viselkedéskutatással, pszichológiával foglalkoztak, meg többféle tudományákban is jelen voltak. Tehát ezeket ők gyűjtötték össze, ők foglalták össze. Na nézzük akkor külön az X generációt. Nézzétek csak! Ezt úgy veszi, ez a kutatócsapat, akik ezzel foglalkoztak, hogy 1965 és 1980 között születettek a jelenlegi X generáció, azok mi vagyunk, én 68-ban születtem. Digitális forradalom korai szakaszában nőttünk föl. Hát igaz? Hát itt van. Lassan megtanultuk a számítógépet kezelni, a tabletet, a laptopot. Jellemzően önállóak és munkacentrikusak vagyunk. Ez nagyon jellemző ránk, gondoljátok végig. Igaz? Dolgozunk ezerrel, ugye? Na de hogy ez miért is van? Hát most képzeljétek el, hogy a mi előttünk való generációk, tehát az én édesanyám 46-ban született, az édesapám 44-ben. Mind a kettő, az egyik a háború vége előtt egy évvel, a másik a háború vége után egy évvel. Tehát akkor volt egy ilyen baby boom, ugye, a háborúban sok férfi meghalt, nagy éhezés volt, szegénység volt, nem volt egyáltalán IPA, vagyis informatikai dolog, nem volt tévé. Mit csináltak? Gyermeket gyártottak, mert sokkal többet foglalkoztak egymással. Tehát, ha belegondolunk, akkor mi tulajdonképpen úgy nőttünk föl, a városi gyerekektől, a velem egykorú férfiaktól és nőktől többnyire azt mondom, hogy kulcsos gyerekek voltak. Hallottátok? Tehát teljesen önállóan elbocsájtottak minket a szüleink, mert ők jártak dolgozni a gyárba, meg ahova kellett, tehát ott nem volt ilyen például, hogy bölcsöde, meg óvoda, meg 6 hónapnál tovább nem maradhatott otthon gyeden, nem volt gyermekgyes. Tehát mi úgy nőttünk föl, hogy vagy a nagyszülők összefogtak és vigyáztak a gyerekre, vagy az anya vitte magával dolgozni a gyerekét.
Tehát ezek vagy otthon maradt háztartásban élnek, és az édesapa dolgozta ezeket a dolgokat. Mi ezért úgy nőttünk fel egyszer, hogy nagy önállóságot tanultunk meg, ugye ez az X generáció. Tudjuk, hogy mit jelent az, hogy dolgozni, munkát végezni, és be kell tartani, mert ugye mi a szocializmus kellős közepén születtünk, tehát ott aztán keményen be kellett tartani a szabályokat. Ott nem vittek börtönbe senkit, hanem mindenkit munkára kényszerítettek. Tehát ott a börtönök alig voltak megtöltve, maximum politikai foglyokkal inkább, de többnyire azt a réteget, aki másból akart volna élni, mint munkából, azt is beintegrálták, mert mindenkinek volt munkája. És tulajdonképpen mi most kompenzáljuk ezt a gyerekeinknek, hogy mi akkor, amit nem kaptunk meg a szüleinkkel való kapcsolatban, azt mi most nagyon erősen oda akarjuk adni a gyerekeinknek. Tehát én például, mikor fiatal anyaként arra gondoltam, hogy milyen kevés beszélgetés folyt a szüleim és köztem, mert állandóan csak azt láttam, hogy jönnek, mennek, dolgoznak, tesznek, vesznek, ha nem a munkahelyükön, akkor otthon a kertben, az állatokkal, stb. Én egy vidéki településen, falun nőttem föl, ahol családi gazdaság volt fenntartva, disznók, lovak, tehenek, tyúkok, termény, kimentek a kaszálóra kaszálni, krumplit ültetni. Tehát az én nagyszüleim, anyai nagyszüleimmel éltem együtt, ugye az meg még egy előtte való generáció volt, ugye az én anyai nagypapám az megjárt az első világháborúban, másodikban is Don, tehát ő onnan jött vissza, neki ott is voltak sérülései, lelki traumái, amit nehezen tudott feldolgozni. Tehát, hogy egy teljesen más, abban a világban, amiben ők nőttek föl, nem volt olyan, hogy leülök a gyerekemmel játszani, leülök vele beszélgetni, és akkor lelki tortúrákat, meg felfedezzük magunkat, meg önfejlesztünk, meg ilyenek. Abban nem volt, ez egy teljesen másik társadalmi formula volt annak idején. És mi ide tartoztunk. Magyarországon ez a generáció, amely a Kádár korszakban nőtt fel, és akik számára a nyugat még vágyállam volt. Sok tekintetben átmeneti generációról van szó, amely a nagy 68-as nemzedék után a hipermodern XZ generációk előtt született. Magyarországon ez a nemzedék a rendszerváltás idején vált nagykorúvá, amikor a gyermekkorban megismert világ szabályai érvénytelenné váltak, és az új világ még kiismerhetetlen volt. Ami a digitális technológiát illeti, ugyan már fiatalon megismerkedtünk vele, de a következő generációkhoz képest mindig csak digitális bevándorlók maradunk. Ezt Strauss és Hobbesnak köszönhetjük, digitális nomádoknak, digitális bevándorlóknak és hasonlóknak nevezte el a különböző generációkat. Na nézzük akkor az Y generációt, ők a milleniálok. 1981 és 1995 között születtek. Ide tartozik például az én idősebbik fiam Mark. Ő 93-ban született, tehát ő még az Y generáció utolsó éveinek a szülötte. De ide tartozik például 1989-ben született Szilveszter öcsém, aki most jár a 30-as évei vége felé. Ő is ide tartozik. Igaz? És nézzük az internet elterjedésének a generációja. Az én Szilveszter öcsém, az a György Ternál informatikus. Ugye? Tehát mi csak bevándorlók vagyunk, meg őslakosok, digitális őslakosok. Tehát nyitottak az új technológiára, fontos számukra a munka-magánélet egyensúlya. Hát az biztos, hogy az én fiam, ha úgy gondolja, akkor ott hagyja a munkát, és azt mondja, na, megyek a családhoz. Azért mi nem ilyenek voltunk, nem? Gondoljatok bele. Én legalábbis biztos, hogy amíg nem kezdtem el önismeretbe és önfejlesztésbe járni, addig nekem a munka akkor járt le, amikor befejeztem, vagy ha azt mondta a főnökön, bent kell maradni, akkor én nem mondtam azt, hogy nem. Az én fiam azt már azt mondja, szevasz, 3 gyerekem van, azt csinálsz, amit akarsz. Ő munka-magánélet egyensúlyt betartja. Ha tudja, mert nyilvánvaló, hogy van felelősségvállalásuk, mert nekik van, és ha mondjuk ő egy olyan építőiparról dolgozik, hogyha mondjuk van egy átadás, akkor a műszaki dolgokért ő a felelős. És akkor viszont van úgy, hogy szombat vagy vasárnap is be kell menni, és akkor bemegy. Megcsinálja, ott van, de egyébként nem. Tehát, hogy egy megfelelő felelősségvállalás van mögötte.
Ezek a mai fiatal felnőttek és a nagyobb kamaszok. Különlegesek, legalábbis annak éreztetik magukat, mert gyermekkorukban rengeteget törődtek velük. Sokkal többet, mint bármely korábbi generációval. Tehát én tényleg úgy éreztem, nem tudom, hogy akiknek van gyereke, az meg tudja mondani, hogy én rengeteget törődtem a gyerekeimmel, és azt hittem, hogy tök jó irányba. Hát van, ami jól sikerült, van, ami kevésbé jól sikerült. Most már ugye mióta személyiségfejlesztéssel és viselkedéskutatással foglalkozom, és 50 évesen újra beültem az iskolapadba egy teljesen más irányt megtanulni, most már tudom, hogy mi volt az, amit esetleg másképpen is csinálhattam volna fiatal kezdő szülőként, anyaként, és miben tudok most segíteni például a menyeimnek és az unokáim felnövekedésénél. Ennyi. De soha senkit nem lehet hibáztatni azért, hogy akkor nem volt azon a tudásszinten, és ezt nem adták át neki akár társadalmilag, vagy akár egy teljesen más tanfolyamon. Védettek ugyanezért. Sokuk fölött még 20-as éveiben is ott köröznek a gyereküket elengedni nem akaró helikopterszülők. Mama-papa hotel szindróma. Ismeritek? Nagyon sok 35-40 éves fiatal van még közöttük, akik a mama-papa hotel jelölényeit élvezik. Na szóval, magabiztosak és optimisták, csapatban szeretnek dolgozni. Ambíciózusak, erősen motiváltak, racionálisak és hosszú távra terveznek, szemben az előző generációkkal, akiket a művészet, a filozófia és a keleti vallások vonzottak. Hát minket is művészet, filozófia, vallások vonzanak, ugye? Mi vagyunk ugye az előző generáció, az X, ők már az Y. Ők már ezzel nem igazán foglalkoznak. Nagyon nehéz őket ezért beintegrálni, mondjuk akár egy vallási közösségbe. Ugyanakkor nagy nyomás helyeződik rájuk, mivel sokkal bizonytalanabb gazdasági környezetben lépnek ki a világba, mint a szüleik. Hát ugye mi a szocializmusban könnyebben jutottunk lakáshoz, nem? Könnyebben tudtunk építkezni, mint a mostani fiatalok, de hál' Istennek, hogy most azért kormányszinten odafigyelnek a családokra is. Úgyhogy most is van némi lehetőség, de hogy nekik sokkal nehezebb, mint nekünk volt, az biztos. És ezt ők ki is fejezik. Tehát az én fiam is mondja, anya, neked könnyű. Mondtam, hát én másképp éltem meg, de örülök neki, hogy te úgy látod, hogy nekem könnyebb volt, mint neked. Nekik valóban nehezebb, meg kell küzdeni ezzel. Ugye ők egy vadkapitalizmusba születtek tulajdonképpen bele, hiszen 90-ben volt nálunk a rendszerváltás, onnantól elkezdődött egy vadkapitalizmus, és valahol még mindig nem jött véget, tehát még most sem realizálódott ezek a viszonyok. Ami pedig a digitális technológiát illeti, ennek a generációnak a tagjai már digitális benszülöttek. Ez a kifejezés a digitális bevándorlóval együtt már Prensky amerikai szerző nyomán terjedt el. Azért írtam be, hogy ezeket honnan hoztam. Na nézzük a következő generációt. Z generáció 1995 és 2013 között. A digitális benszülöttek, akik már okos telefonnal és közösségi médiával a kezükben nőttek fel. Ezek a mai kiskamaszok és kisgyerekek, az igazi digitális benszülöttek, akik már akkor is tudják használni a technológiai eszközöket, amikor még beszélni is alig tudnak. A Z-generáció tagjai idejük jelentős részét online töltik, a közösségi oldalakon csetelnek és barátkoznak. A gazdasági és társadalmi változásokra már gyerekkoruktól kezdve minden eddigi generációnál nagyobb befolyást gyakorolnak, a marketing szakemberek az ő lájkjaikra vadásznak, hiszen ők lesznek a következő generációnak a szülői. Ugye itt most az idősebbik fiam, amit mondtam nektek, 1993-ban született, ő még Y generáció, Máté fiam meg 2000-ben született, ő már Z generáció. És higgyétek el, hogy óriási kettő között a különbség. Majd még be fogom hozni a következőnél, hogy mekkora nagy. Tehát Márk fiam offline gyűjtött barátokat, tehát ő nála állandóan ott volt egy foci csapatnyi gyerek a kertünkben, ott játszottak. Máté fiam, ő már online fölment, és Ausztráliától kezdve Új-Zélandig, Amerikáig ő fent, és anya mondta, hogy ott tanult meg angolul. Játék közben. És hiába mondtam neki, hogy fiam,
és mindig mondott valamit, amivel meg tudott győzni. Képzeljétek el, az, hogy megtanult angolul. Ez úgy meggyőzött, tökéletesen beszélt angolul. És hogy neki milyen barátai vannak, érted? Az online térben. És akkor én engem odaengedett a hátam mögé, hogy hallgassam meg, hogy ők miről beszélgetnek. Érted? És akkor mondtam, hogy fordíts már, mert az angol tudásom ennyire nem jó. Tehát, hogy csoda volt. Érted? És akkor oda kellett figyelni, és akkor elmondta nekem, hogy anya, én tudom ennek a játéknak a veszélyét, mert már 30 000-szer elmondtad a fülemben. Nem mondd már többször. Hát tudom. De hogy én ezzel meg azzal ezt és azt érem el. Érted? De attól még tudja, hogy mi a felelősségvállalás, mik a családi értékrendek, mikor kell hol megjelenni, hogy kell felöltözni ahhoz megjelenni. Tehát azokat az alapértékrendeket megkapta tőlem, legalábbis bízom benne, hogy mind a két fiam megkapta, amire szükségük volt ahhoz, hogy a társadalomnak hasznos tagjaivá váljanak. Dolgozzanak, családot alapítsanak, és ugye nem magunknak szüljük a gyerekeket, ezt el szoktam mondani, hanem a társadalom hasznos tagjává tudjuk őket nevelni. Akkor járunk mi is nagyon jól, mert akkor a nyugdíjas éveinkben nyugodtan és biztonságban élhetünk, amikor már nem fogunk tudni a munkavilágában úgy jelen lenni, mert kevesebb lesz hozzá az életeredjel. Na szóval, ez így still, és képzeljétek el, kit láttok a képen? Haha! Ezen a képen az alfa generáció, illetve, ugye ha úgy veszem, akkor 2025-ben született, bal oldalon, középen van a fiam, Márk fiam. Bal oldalán Vilmos fiam, unokám, 1,5 éves. És itt van az újszülött, még 2 hónapos sincs, Tas. Tessék. Itt van egy Y, középen az apa. Az ő jobb oldalán, ugye veletek szembe Paul, ott van egy Z-generációs, mert ha úgy veszük, hogy 2025-ig volt a Z-generáció, akkor Vilmos éppen a határon, tehát Z vége, alfa eleje, és itt van Tas, aki 2026-ban született február 6-án, tehát ő abszolút egy új generációnak a szülötte, alfa. És ki tudja, hogy még mi lesz ebből. A másik képen látjátok Benettet, ő szintén egy Z-generációs, 8 éves kisfiú, az első unokám. Tehát egy 8 éves, 1,5 éves és 2 hónapos. 3 különböző generáció mutatkozik meg egy családi formán belül. Mi dolgunk van nekünk szülőknek ezekkel a kategóriákkal? Tettem föl magamnak ezt a kérdést. Először is érdemes tisztában lenni velük. Az alkalmazott generáció elmélet nagyon sok segítséget nyújt a gyermekeink megértésében, hogyan tanulnak, hogyan ismerkednek, mitől szoronganak, stb. Tehát, hogy amiről beszéltem az elején, hogy mit vizsgáltak ezek a kutatók. Ugye? Mert mindig abból áll össze egy kutatói téma, hogy mit rakunk össze, mit vizsgálunk és mit hagyunk figyelmen kívül. És ha már teljesen mást rakunk össze, akkor teljesen más eredményt fogunk kapni, ugye? Vagy csak egy bizonyos dolgot kiveszünk, másikat teszünk be helyette, megint más eredmény fog felszínre jönni, vagy előjönni. Szóval itt többnyire ezek a kutatók a generáció különbözőségeknél azt vizsgálták, tehát amiatt indult el ez az egész, hogy azt tudják megnézni, hogy ezek a generációk hogyan állnak meg valójában a munkavilágában, a közéletben, a szociális és kulturális életben. Tehát erre éleződött ki, mert ugye a családi mintát hozod magaddal. Vannak veled született képességeid, adottságaid, hozod magaddal. A családi mintát azt annyira kapod, transzgenerációsan hozod magaddal, epigenetikailag, megkapod is. Ugye? Tehát ezt nem lehet nézni, mert ahányféle család, annyiféle értékrend, ugye? Mert különböző. Lehet, hogy lehetnek hasonlók, mert vannak liberálisak, meg patrióták, meg nem tudom, ilyen, olyanok, meg különböző valláskultúrában élők is. Na de tulajdonképpen a családba szület bele a gyermek, és a családi mintát fogja követni, hetedízigben, transzgenerációsan nagyon erősen. Egyébként beszéltem erről szintén egy itteni előadásomban, a videókat azt e-mailen a solymosjemese.coach, tehát coach, @gmail.com-ra, tehát ugye coach az vezetőt jelent angolul, és akkor solymosjemese.coach, @gmail.com e-mail címre, vagy ha engem Messengeren valaki bejelöl, akkor szintén annyit kell csak írnia, hogy kérem díjmentesen az előadások videójának linkjeit, és akkor én átküldöm neki e-mailen. Jó? Szóval nézzük. Azonban a címkézést nem szabad a probléma hárítására használni.
Ha minden problémát elkelünk azzal, hogy persze azért ilyen a gyerek, mert XY vagy Z generációs, ugye, vagy felnőtt, azzal nem jutunk közelebb a megoldáshoz. Hiszen lehet, hogy Z generációs, de az alapvető szükségletei, igényei, nehézségei nem változnak, csak az eszközök és a feltételek. Hát most képzeljétek el, hogy mekkora nagyszerű, hogy van egy okostelefonunk, ugye? Amit tudunk mire használni? Hogy zombit csináljunk majd a gyerekből, ugye? Egész nap ott ül a képernyőt, nyomkodja, majd erről később beszélek. Meg tudjuk arra használni, hogy például én azt mondtam most a mesterséges intelligenciának, hogy figyelj, szeretnék egy előadást tartani XYZ alfa generációról, légy szíves, küldjél már olyan, keresse már nekem az interneten olyan kutatói munkákat, amihez tudod küldeni, hogy kihez kötődik, tehát milyen kutatási területen, milyen feltételekkel kihez kötődik, és gyönyörűen küld már, készített pillanatokat, pár percet, jöttek, és én elolvastam, és abból készítettem most ezt a podcastot. Hát most értitek? Tehát nem nekem kellett kiböngészni, értitek? Jó, volt olyan, amivel például nem értettem egyet. Na ez az, és akkor lehet a mesterséges intelligenciával vitatkozni is, hogy hát én ezt nem értek vele egyet. És olyanokat felhoz, hogy még akkor ez, meg az, szóval nem mindegy, hogy használjuk ezeket a technológiai csodákat, hogy építjük be a mindennapi életünkbe, vagy hagyjuk, hogy minket majd a következő kis léptékben rögtön ki fog derülni számotokra, hogy miért mondom, hogy hagyjuk minket manipulálni. Hogy mennyire radikális változásokról van szó, ezt még ma nem igazán lehet megállapítani, de annyi biztos. Ciklikusan ismétlődő generációs különbségeken túl nagy a tény, hogy a gyerekeink, főleg a 2000 után születettek, digitális őslakosok, szemben szüleikkel, akik legfeljebb csak digitális bevándorlók lehetnek. Sok mindent erősen befolyásol a tanulási és ismerkedési szokásoktól kedve a családhoz való viszonyunkig. Ahhoz, hogy egy előző struktúra felbomoljon és romlásnak, leomlásnak kell eljönnie. Ez zajlik most a világunkban. Vajon mi lesz? Hiszen ez zajlik. Tehát ahhoz, hogy új alapok, hogy újat tudjunk létrehozni, ahhoz le kell bontanunk egy házat, hogyha rossz az alapja. Igaz? Teljesen le kell bontanunk. Viszont ha jó az alapja, tehát ha a családi értékrended jó, akkor ezt meg érdemes megtartani. Tehát nagyon jó, nagyon érdemes odafigyelni, hogy milyen alapokat adtál át X generációként, ugye én vagyok az. Te mit kaptál, ha esetleg Y vagy a szüleidtől X-ként, érted? Mit tudsz átadni, tehát mik az erős alapok, amiket érdemes meghagyni? Mert nem mindig kell mindent lebontani. Mert ha nagyon jól van az alap megcsinálva, erős, bivaj erős, ugye? Akkor arra lehet könnyen építkezni. Nem kell a nulláról kezdeni és mélyre leásni, ugye? Hogy újra létrehozd az alapot. De hogy biztos, hogy valamit le kell bontani, és újat kell építeni helyette, teljesen, és most az alfa generációnak ez lesz a feladata. A régi hagyományőrző alapokra, ami tulajdonképpen a generációs és transzgenerációs mintákban, ha jó volt az értékrend és az alap, és nem káosz volt, hanem rend volt benne, akkor ugye arra már tudnak ők jó és új dolgokat építeni. De most már az Z-generáció nagyon sok mindent teljesen megkérdőjelez. Azért, mert az online világból pillanatok alatt bárhova el tud menni. Hát leül az internet elé, és mit tudom én, 2 másodperc múlva úgy megy Miami utcáin, bolyong, igaz? Vagy elmegy Ausztráliába, vagy Új-Zélandra, vagy megnéz éppen egy kitörő vulkánt a földünk másik oldalán. Ott nem kell ott lenni. Ül a tablettje, a laptopja előtt a szobájába, és a világ bármelyik részébe be tud kukkantani. Meg tudja nézni, milyen szociális értékrendek vannak, igaz? Tehát a világ számukra a fotelből kinyílik. Nem kell oda eljutni. Tehát ez nagyon érdekes, hogy ezt hogy tudjuk ebből az online térből majd őket kiszedni. Na nézzük a következő kockát. Generációs különbözőségek, előzmények. Na, ez egy érdekes dolog. Erről sokat lehet hallani, sokat lehet olvasni. Szilikonvölgy. Szilikonvölgy, ugye, azt tudjátok, hol van Amerikában, azt tudjátok, hol van, mit csinálnak ott.
ott van a legmodernebb informatikai kutatási dolgok, a legtöbb pénz ott oda vándorol. Ott tulajdonképpen azt mondom, hogy a Szilikonvölgy vezeti a jelenlegi egész világrendünket, ami van a világon. És szerintem minden mondtam, mint Turki, de ez csak egy ilyen egyéni megjegyzés. Meg lehet cáfolni, vagy hozzá lehet szólni, át lehet gondolni. Szakértők, pszichológusok, viselkedéskutatók csapatai meghatározóan vizsgálódtak és vizsgálódnak jelenleg is a szilikonvölgyi vezetők kérésére. A mai informatikai korszellemnek megfelelően rakták össze az emberi agy és az emberi viselkedések főbb alapjait. Összefüggéseiben arra jöttek rá, hogy van az agy és van a technológia. A kettőt pedig érdemes külön választani. Na, de a technológia javára összerakni. Szóval elkezdték vizsgálni, és akkor nézzük a kezdeteket. Az emberi agy az egy őskori agy, aminek a fejlődése az elmúlt 4 millió évéből 3 millió 990 000 évében gyűjtögető vadászó életmódot folytatott. Ebből 10 000 évig lett az, amikor már mezőgazdasági és ipari fejlődésnek lett kitéve. És csak az elmúlt 100 évben lett digitalizált életmódban. Tehát gondoljátok el, hogy az evolúció folyamatában miért nem íródik át ilyen hamar? Hát évmilliókig olyan mélyen be van struktúrálva és rendeződve az elménkbe, az agyunkba, ugye ezek az ősi reflexek, hogy ezeket hogy lehetne most átírni digitálisan? Hát nagyon nem könnyű. Na nézzük tovább. Az evolúcióban az emberi agy képtelen ilyen gyorsan alkalmazkodni. Tehát most is az a bajunk, hogy túl gyorsan kell alkalmazkodni a mostani világhoz. És ezt nagyon kevesen bírják. Tehát nekem, amikor terápiás munkát végzek, és pszichés problémával keresem, nem tud olyan gyorsan sokszor alkalmazkodni, és ezért éri őt érzelmi, lelki akadály, betorulás. Ezért alapjaiban véve úgy működik az agyunk, mintha gyűjtögető vadászó életvitelt élnénk. Az agyunk főként a jutalmazáson keresztül ért és tesz meg dolgokat a túlélésünk szempontjából. Nem tudom, kik voltak itt, azt hiszem 2 vagy 3 előadásommal ezelőtt pont erről beszéltem. Hormonok, emlékeztek rá? Jutalmazás. Mit jelent? Ez a dopamin hormon. Egyszerűen, amikor ez hogy alakult ki? Az ősember ballagott, sikerélménye volt, kaja van, levadáztam, az asszonyok gyűjtögettek, jól adtok a pucink, pocakunk, mehetünk. Igaz? A dopamin az egy motiváció. Elkezdett a dopamin hormon termelődni, hogy másnap is menjek vadászni, hogy másnap is gyűjtögessek. Hát de ez mi? Ez a legalacsonyabb szint, ugye, ha megnézzük. Tehát beszéltem arról, ugye, hogy eszünk, iszunk, ugye? Ez a Tehát ha ez nincs meg, és éhezel, akkor nem igazán fog az agyad azon járni, hogy te most egy kereket kitalálj, hogy egy kereket például felfedezzél, vagy mit tudom én, egy olyan eszközt, mondjuk egy kőpatogatott követ, amivel vágni tudsz, mondjuk bőrt, amikor az állatot meghúzod. Tehát, hogy először a legalapvető szükségleteinket, és ehhez szokott hozzá, kézzétek el, 3 millió 990 000 évig az agyunk. Tehát azért az nagyon mélyen be van rögzülve, igaz? Ugyanúgy működünk most is, csak a körülményeink változtak meg, nem? Tehát most már nem éhezünk, már megvan minden. Ősz a izében megrendelsz, és már ott hozzák 1 óra múlva, vagy fél óra múlva neked a kaját, a pizzát, ki se kell mozdulni. Tehát a túlélésért se kell küzdeni, hogy majd az állat megöl, igaz? Tehát ez mind egy ős agyunk van, ami nem tudja követni a mostani világunkat, és ezért történnek velünk sokszor fura dolgok. Ezért alapvetően igen, az agyunk főként a jutalmazást tesznek dolgokat a túlélésünk szempontjából. Ezt a szervezetünkben a dopamin hormon irányítja, és amikor az ősember hozzájutott valamihez, a források akkori szűkössége miatt az agy jutalmat adott neki. Ezzel biztosítva az ősember túlélését. A mai modern társadalmunkban is ugyanúgy működik, mivel 4 millió év evolúciós fejlődése ugye erősen hatott az agyunkra, amikor túlélési helyzetbe kerül a mai kor embere,
az ősagya, amit hátul, működésbe lendül, csak már nem kell túlélned, mert mindened megvan, és már minden elérhető. A digitális térben a legkönnyebb a jutalmakat elérni, és innen indulunk ki. Hogyha az agyat tudom manipulálni, és van hozzá megfelelő technológiám, akkor a kettő között aranybánya van. Erre jöttek rá a Szilikonvölgybe. Hogy lehet ezt az aranybányát kihasználni? Ugye? Gépek, melyeket arra terveznek, folyamatosan terveztek és terveznek ma is, hogy megváltoztassák az embereket. Itt érünk, és az alfa generációnk meg az ilyennek van kitéve. Hogyan tudom megváltoztatni főleg egy gyermek viselkedését, ahhoz 3 pszichológiai dolog együttállásának kell jelen lennie. Ez több nagyon híres pszichológus és viselkedéskutató vizsgálta a Szilikonvölgybe, és erre jöttek rá. 1. Motiváció. Amikor olyan tevékenységet végez a gyermek, ami számomra jó, akkor jutalmazom. Megerősítem ebben a tevékenységében, ha nem jön be sűrűbben az online alkalmazásba, akkor meg büntetem. Vagyis olyan játékterek adok neki, hogy ne akarja abba hagyni, amíg bizonyos szintig el nem jutott a játékban. Tehát full az ősagyat leanalizálták a mai kor gyermekeire, és képzeljétek el, hogy ott van a 8 éves unokám, egyszerűen nem tudom még a kajára se rá, mert mama, most én benne vagyok, nem jöhetek ki belőle, mert ha kijövök, elveszítem a pontokat. És akkor én innen nem tudok tovább lépni. Ez a szint elveszik. Úgyhogy én most tuti nem eszek, és akármit fogok csinálni, nem tudom onnan kihozni. Képzeljétek el? Hány éves? 8. Kész helyzet, nincs meg. Nagyon nehéz, küzdünk vele. Mert ugye az van, hogy ha teljesen leállítod és tiltod erről, az is lelki problémát, szélést okoz neki, meg az is, hogyha benne hagyod ebben, mert akkor meg az agya lesz zombi. Tehát annyira nehéz a mostani Y-generációs szülőknek, hogy a gyerekeiket, akik most születnek, a Z és ugye az alfa generációs, hogy őket ebből a digitális életmódból kiszedjék. Borzasztó nehéz. De képzeljétek el, hogy a következő színen majd Máté filmet fogom. Tehát könnyű legyen használni. Egy kiváló idegpszichológus segítségével jöttek rá arra, aki azt mondta, 2 kattintás és semmilyen gondolkodás se legyen, mert akkor könnyű lesz, és a gyerek azonnal meg tudja csinálni, így sikerélménye is lesz, és nem kell agyalni rajta, hogy hova kell lépni, hova kattintsam. Képzeljétek el, hogy a Vilmos unokám, ugye, ő most 1,5 éves. Borzasztóan gyorsan fejlődik ilyenkor az agy, tehát nem az agy fejlődik, mert az agysejtek megvannak, ugye ez is egy előadásom anyaga volt, hanem azok a szinapszis hálózatok, amik ugye kiépülnek, és azok fogják az egész életét irányítani. Tehát az agyunk, meg a gyerek agya, amikor nő, és ugye ez 6-7 éves korára már ember, tehát az az agya lesz, azok a hálózatok fognak főként kiépülni, tehát ez a legkritikusabb a 0-tól 6-7 éves korig, az már egy rendes felnőtt agy. De az nem az agysejtek fognak sokszorozódni, mert az marad az a 100 millió, ami volt, hanem a szinapszis hálózatok, amik kiépülnek, ugye? Ami kapcsolatot teremt. A mozgás, a tapintás, az érzékszerveinken keresztül, a mozgásainkon keresztül, ugye aztán megtanulunk bekúszni, mászni, felállni, járni, aztán megtanulunk beszélni, és stb. Stb. Tehát ezek itt mind épülnek, és az agyunk azért akkora, érted? A fejünk a testünkből 5 kg, ugye? Ez is az előadáson szerepelt valamelyikében. Na mindegy. Szóval, ha a gyereknek nem kell agyalnia rajta, hogy most arra a szintre hogy lépek föl, meg hogy megyek be, hanem könnyen csak így húzok egyet, ugye? Vagy csak így rákattintok, és már kijön egy csomó játék, az online térbe kiborul, ugye? És akkor már van kardom, van ládám, attól függ, ugye melyik játékban játszanak. Hát ez hihetetlen. Én ugye végigéltem a 8 éves unokámnál is ezeket, meg már
a Z-generációs 2000-ben született Máté fiamnál. Ezt már nála, pedig ő most 25 éves. Ezt már nála túléltem. Ott ültem állandóan, ott leskelődtem a háta mögött, már a fülén jöttem ki, meg a hátán, hogy anya, mennyi adjál már. Mert anya állandóan ment és ellenőrizgette a gyereket, hogy úristen, és mindig azt mondta, hogy fia, anya, szeretném is megtanulni ezt a játékot. Tudjátok, hogy valamivel tudod, hogy ne az van, hogy őt ellenőrizgettem, hanem hogy én is akarok játszani, tehát hogy rögtön rájött, hogy nem az van. Szóval nem buták ezek a gyerekek, ő is okosak. Szóval ott kell lenni azért szülőként. Szóval triggerelni kell a gyermeket. Képernyőn megjelenő üzenettel be kell vonni. Akkor is, ha nem akar, üzengetni kell neki. Többiek, gyere, ott vagyunk, játszunk, így folyamatos üzengetéssel méllyel bevonódik. Tehát amit mondtam, hogy rengeteg gyerek van fönt. Rengeteg gyerek van fönt a digitális térben. Képzeljétek el, a világunk megváltozott. Offline térben, este 8 után, tehát kint, nyugodtan kiengedheted este a gyereket sétálni, én is szoktam a kicsivel, senki nincs kint. Az összes gyerek az online térben van föl. Én biztos, hogy nem engedem, mert én már most viszem most unokámat, este rengeteget sétálunk, délután is, mert nem akarom, hogy az online térben legyen fönt. 6 éves koráig tuti, hogy a telefont is elveszem tőle. De egyébként, ha megkaparintja, mert mondjuk hallgatunk meditációs zenéket rajta, ami megnyugtatja, vagy klasszikus zenét, mert az építi a jobboldali agyféltekés intuitív képességeit, például ilyeneket szoktunk hallgatni esténként, és akkor kezébe veszi, és akkor már úgy tudjátok, hogy mit, hova, én nem is tudom, mit csinál. Tehát én nem tudom, mit csinál, és képzeljétek el, mintha az anyateje magába szívta volna ezt a tudást, tehát nem tudom, hogy történt. De annyira ért hozzá, hogy én nem is tudom, hogy ő mit csinál, de ő esküszöm, hogy tudja másfél évesen, hogyha ezért nem szabad odaadni a kezébe, mert bárhova be tud menni egy ilyen gyerek. Szóval érdemes ott lennünk. Többek, gyere, ott vagyunk, játszunk, így folyamatos üzengetéssel milyen bevonódik. Tehát amit mondtam, amit tapasztaltam az unokámnál, és tapasztaltam a fiatalabbik fiamnál, hogyha az a közösség, hogy is van? Tehát ők csak csapatot építenek. Például az én fiatalabbik fiam azt mondta nekem, hogy anya, képzeld el, most már engem bekövetnek, és nekem van csapatom. Ez hihetetlen motiváció. Ez itt a harmadik pont. És egyszerűen a gyereket nem tudod kiszedni. Ez a 3 egyszerre megvan, olyan mélyen beszívja a gyerekeket, hogy ha tótágas, ha megbüntet, ha nem tudom, mit csinálsz vele, akkor se tudod kiszedni. Tehát nekünk nagyon érdemes ott lenni, és nagyon kemény szülőnek érdemes lenni, hogy a gyerek megfelelő módon használja ezeket a készülékeket. Mert ezek a generációk már úgy nőnek föl, hogy enélkül a digitális létezés nélkül működésképtelenek. Hát mi is azok vagyunk. Hát gondoljátok már, véletlen ott vagy a telefonodat. Az egész életem rajta van. Faxolok rajta, vagy fax, e-maileket küldök rajta. Tudod, X generáció vagyok, nekünk így faxsal kezdődött. Tehát e-maileket küldök rajta, írok rajta, beszélgetek rajta, hihetetlen. Szóval annyi mindent csinálunk, az telefon, már ott tartok én is, hogy már tudatosan kezdem el megtanulni a családtagjaim telefonszámát, mert ha otthon hagyom a telefonomat, és valami történik, nem tudok senkit felhívni, mert nem emlékszem a telefonra. Tehát most már legalább 1-2 barátomnak, vagy barátnőmnek, meg a családtagjaimnak a telefonszámait elkezdem újra megtanulni. A 20-30 telefonszámot így tudtam fejből. Mi az okos telefonom van? Tanulgatom, hogy megtudjam jelezni. Nem baj, a sajátomat tudom. De hát ha elhagyom a telefonomat, magamat felhívni, vagy nekem van szükségem, akkor lehet, hogy ha valakinél van a telefon. Szóval, arra jöttek rá itt a Szilikonvölgyben ezek a tudósok, hogy ha az a 3 egyszerre megvan, akkor 100%-ig megtörténik a viselkedésváltozás. És ez így is van, mert ezt én magam is tapasztaltam. Figyeljetek, egy nagyon érdekes tény, 2015-ben az Insta vezető szakértője azt nyilatkozta, 800 millió embernek sikerült már ezek alapján a viselkedését módosítani. 800 millió, 2015, 10 év telt el azóta.
Gondoljátok el akkor most, hol járunk? 8 milliárdan vagyunk. Tehát ha ez 800 millió volt 2015-ben, akkor most már milliárdoknál járhatunk. Ugye most levesszük azt a népréteget, ugye, aki mélyszegénységben él, vagy olyan helyen, aki nem tud hozzájutni internethez, okostelefonhoz, stb. Ha azt levesszük, akkor ugye mit sikerült elérni? Mire jöttek még rá ezekben a Silicon Valley-ben élő tudósok, akik egyébként nagyon jól keresnek, ha oda mennek kutatni és nyomozni. Fiúknál és lányoknál különbözőek a hatások. Lányoknál másképpen tudják ezt a hatást elérni, mondta egy híres pszichológus. 3.990.000 évből jött génekbe beleégett ösztönök vannak bennünk. Lányokba külön, fiúkba külön. A lányokat érintő egyik ilyen ösztön, amikor még maximum 50-100 fős törzsi közösségekbe éltünk, és ez a közösség a biztonságot jelentette számunkra, megóvva a külső körülményektől. Ugye minket, nőket gyengébb nem, tehát mi kevésbé tudtunk olyan erősen harcolni, mint ugye az ős emberek, a férfi Ezért a női egyetek génjeibe kódolt elsődleges ősi ösztön a közösséghez akarunk tartozni. Ilyen a lányok számára főleg a legveszélyesebb a 12 éves kortól, mondjuk 15-16 éves korig. Tehát ott a lányokra nagyon kell figyelni, hogy mikor engedjük be őket oda az online térbe, és mit tanulnak meg tőlünk. Hogy mennyire önbecsülik, önértékelik magukat, és mennyire nem. Ugye az a gyerek, aki úgy nő föl, hogy állandóan azt látja, hogy okostelefon, anyuka, apuka is azt nyomja, ugye? És beengedik az online térbe, úgyhogy otthon 4 családi beszélgetések lennének, hogy te úgy vagy jó, ahogy vagy, úgy vagy szép, ahogy vagy. Ha kövérkés vagy, akkor kövérem vagy szép, érted? Ha molett vagy mondjuk. Ha magas vagy, akkor te úgy vagy szép, ha vékony vagy, akkor úgy vagy szép, mi így szeretünk, ahogy vagy. Tehát, hogy a gyereket elfogadtatni, hogy ne az legyen a mérvadó, amit ő az interneten lát, vagy az online térben lát, ahol fel van fújva a száj, ahol ki van a szempilla olyan, érted, hogy már leesik egy, nem is tudom, érted, műszembe, hogy az égbe. Tehát, na mindegy, és akkor érted, azt látja, hogy be van így a derek a húza, hogy nem is létezik olyan, érted, mert akkor 3 bordát ki kéne alulról venni, hogy ilyen darázsdereka legyen. Tehát, hogy ilyen és ahhoz akar ugye a gyerek kapcsolódni, ragaszkodni, ez borzasztó dolog. Nagyon nagy felelősségünk van ilyenkor anyaként, szülőként, főleg akkor, hogyha az apa, meg a lányok jobban kapcsolódnak ugye az apákhoz, főleg így kis tinikorban. Tehát, hogyha egészséges apaképet is kap. Tehát, hogyha az apa egészséges módon viszonyul hozzá, és nem kritizálja. Milyen nagymáros se neked is rácsap, vagy sorolhatnék. Tehát ez okozhat törést a lányoknál, főleg akkor, hogyha ő neki van egy megfelelési kényszere. Tehát az apának úgy kell szeretni a gyereket, ahogy van. Az az ő gyereke, és akármilyen testalkatilag, akkor is szeretem úgy, ahogy van. Ezért a női egyedeknél van egy ennél még erősebb ösztön is. Tehát a közösséghez való tartozáson kívül arra jöttek rá, hogy a lányoknál és a női egyedeknél van egy még erősebb ösztön, hogy a közösség nevesse ki magából őket. Mert az őskorban, ha kivetett magából a közösség, akkor ugye nagy eséllyel meghaltál. Így van? Tehát azért egy fiatal lánykát vagy egy nőt véletlenül kirakott a közösség, ott biztos, hogy valamelyik állat előbb-utóbb behamiszta, ugye? Vagy agyon taposta, vagy nem tudom. De. Szóval ott veszélyes volt egyedül kint maradni. Ezért a jelenkorban sok lány nyilatkozza azt is, hogy még a halálnál is rosszabb, ez egy nagyon nagy kutatás volt, több százezer fiatalkorú lányt töltöttek ki teszteket, egy amerikai kutatás. Sok lány azt nyilatkozza, hogy a halálnál is rosszabb, amikor a virtuális közösség kirekeszti magából. Mivel ugye az ősi aggyal így éli meg ezt az ösztönét. És nagyon sokan lesznek öngyilkosok. Rengetegen vágják fel a kezüket, tehát most már ott tartunk, hogy ez már több mint 10%. Ott tartunk, ezért a jelenkorban, igen, 2016 óta végeztek halálozási felméréseket, ahol a második helyre, második gyerekek,
Második helyre került a lányoknál a virtuális térben való meg nem felelés miatti öngyilkosság. Második helyen. Tehát hihetetlen. A fiúknál ez másképpen van. Mivel egy férfinak az alapvető szerepe egy ősi közösségben az volt, hogy együtt mentek vadászni, attól tanultak a többiek a vadászatban, aki ugye a legrégebb óta vadászó, aki a legtapasztaltabb is volt egyben, meg biztonságos otthont, tábort tudott építeni a közösségének. A belső életű, lövöldözős, virtuális térnek pont ez a lényege. Te vagy az, aki régebb óta vadászol, és te leszel az, akit követnek. Emlékeztek, mikor említettem Máté fiamat? Anya, engem követnek. Én vagyok itt valaki. Csak nem képzeled, hogy most kiszállok a játékból, de nagyon keményen kiosztott a fiam. Hát ők rám számítanak. Az én játékomat csinálják, én tanítom őket, anya. Majd egy óra múlva, ha befejeztem, majd kimegyek enni. Halálkomoly, ez így történt. Onnan te őt nem tudtad kiszedni. Ez a három, amit az előbb mondtam, hát híres pszichológusok, viselkedéskutatók ezt nagyon jól kitalálták, hogy lehet ezt az online térben. Úgyhogy nagyon nagy felelősségünk van nagymamaként, anyaként, szülőként. Figyeljünk oda ezekre. Szóval, ott is az a jutalom, téged követnek, és utánod mennek csapatostul. Hát azért, figyeljetek, leképezik ezt a virtuális világban is, mint amikor a való világban sztár vagy, csak itt könnyedén lehetsz az. Nem kell szinte semmit sem tenned érte. Kevés erőfeszítéssel, viszont rohadt sok időtöltéssel, ugye? Ezt bele kell fektetni. Tehát ezért nem tudjuk a gyerekeket onnan leszedni. Kapsz könnyedén egy csomó jutalmat, ugye? Kapsz pontokat, sőt, képzeljétek el, volt egy időszak, amikor azt mondta nekem a fiam, hogy anya, én egész életemben ezzel akarok foglalkozni, és majd ebből fogok megélni, mert hogyha nem tudom hány csapatot gyűjtök, tudjátok, vannak ezek, akik már nagyon magas szintre eljutottak, és akkor valami havonta valami 1 millió forintot euróba, vagy nem tudom már mibe utaltak nekik, és a fiamnak ez volt a cél. Érted? 10 évesen. Z-generációs fiatal. Aztán rájött, hogy ez nem úgy működik. Mert ugye iskola mellett, háttérben a állandóan csesztegető édesanyja mellett, hogy azért ott vagyok és nem engedem, hogy azt csináld. Szóval, hogy azért el kéne végezni gimnáziumot, el kéne végezni mondjuk egy főiskolát, vagy egy egyetemet, vagy valahová kéne jutnod, fiam. Azért én ott voltam a háttérben, és akkor nem reggeltől estig játszott. És akkor mindig mondtam neki, hogy de Máté, azt nézd már meg, hogy ezek már fiatal férfiak. Ők már valahol elvégezték ezeket a általános iskola, elvégezték a középiskolát, majd elvégeztek egy főiskolát vagy egy egyetemet, és akkor most ők nagyon jól ott vannak a virtuális térben, mert van egy szakvégzettségük, mondjuk informatikából, és ezért tudnak havonta ennyit keresni azzal, hogy a játékokat tesztelik és fejlesztik. És neked, tehát hogy van egy vonal, amit elmagyarázol a gyereknek, mert ő azt gondolta 10 éves korában, hogy ezzel majd ő előre fog tudni. Csak ezzel. Értitek? Hogy nem kell tanulni. És ugye azt nem fogta föl a gyerek, hogy azok már fiatal felnőttek. Az kiesett neki, mert annyira be volt húzva ebbe a világba, tehát van felelősségünk, hogy ebből kiszedjük a gyermekeinket. Kapsz könnyedén egy csomó jutalmat, akkor miért akarnál éveket szenvedni, hogy elérjél valamit egy sportban, vagy valamilyen komoly tevékenységben, bármit is. Igaz? Ezért szívja el a fiúkat a való világból ez a fajta online világ. A játékok közül vannak olyanok is, melyeket a hadsereg kérésére fejlesztettek ki azért, hogy a katonák megszokják a harctér és a gyilkolás látványát, és így érzéketlenebbé váljanak rá, és ne viselje meg őket annyira. Ezek a brutális játékok. Tehát erre azt nem kell figyelni. Mert a gyermeked érzelmi intelligenciáját agyonvágják. Vagy ott van például 7-14 éves iskolás korú fiúk számára, direkt nekik, ennek a korcsoportnak alapították ki, akiket meseszerű lények világa fog meg, ott harcolnak egymással, így ezeknél a gyermekeknél másképpen fog működni az empátia. Tulajdonképpen elhal. Nem tudnak a gyerekek empatikusak lenni.
Ez azt jelenti, hogy ha elesik valaki az utcán, és olyan gyereket láttok, vagy felnőttet, aki elmegy mellette, annál elhalt az empatia. Mert nem fog oda menni hozzá, hogy segíthetek-e, mi történt. Egyszer elmegy mellett, és hány ilyen embert láttok most el? Sokkal többet, mint régebben. Gondoljátok végig, az én generációmban, az X-ben biztos nem találtok ilyet. Azok mind oda fognak menni. A Z-ben már kétséges, ugye, hogy mennyire tudott az X generációs szülő foglalkozni az Z generációs gyermekével. Vagy az Y generációs gyermekével. Na de a Z generációban és az alfában az Z generációnak lesz a legnehezebb, hiszen ők vannak ezen az átlendülésen, és én abba bízok, hogy az alfa generációsok amiatt, hogy mi erre ráébredünk, és mi voltunk azok, akik kipróbáltuk ezt. Tehát mi vagyunk próbára téve X, Y generációsok, meg a Z, de ők már azért keményen alakultak, hogy rájövünk, hogy mit érdemes változtatni, mit csináltunk úgy, ami elvitte a gyermekeinket ebbe az irányba, és mivel tudjuk ezeket helyrehozni. Elveszíthetjük evolúciós gondolkodásunk előnyeit. A mai kollégáim, pszichológusok, viselkedéskutatók, személyiségfejlesztők és sok még más területen dolgozó tudós is, főleg agykutató területen dolgozók, erre jöttek rá, ha nem figyelünk oda, elveszíthetjük evolúciós gondolkodásunk előnyeit. Mik ezek az evolúciós gondolkodások? Az első legkritikusabb élet a születésünk pillanatától 5 éves korig. Ez a 0-5 éves korban kialakulhat, figyeljetek, egy virtuális autizmus, ami már most jelen is van, ami hasonló tünetet okoz, mint a genetikai autizmus. Tehát ugye az autizmusnak a legalapvetőbb lényege, hogy érzelmileg nem tudják a feszült helyzeteket kezelni. Nem tudnak beilleszkedni a társadalomba, mert az érzelmeik helytelenül működnek. Ezért minden média eszköz hosszú távú használata ebben a gyermeki korszakban nagyon veszélyes. Hogyan fogjuk elveszíteni az evolúciós gondolkodásunk előnyeit? Ugye több millió éves előnyünk van, pár 10 év alatt ezekben a virtuális világokban, hogyha nem vagyunk jelen, és nem figyelünk oda. Technológia meglágyítja az agyat, nem úgy alakul ki a mentális hálózat, itt a 0 és 5 éves kor közöttről beszélünk, ezt vizsgálták. Tehát meglágyítja az agyat, ami azt jelenti, hogy a szinapszis hálózatok közötti kapcsolat megszakad. Mert az agy nem kényszerül arra, hogy saját maga építsen fel valamit, akár építsen ki egy hálózatot, és gondolkodjon. Hát, hogyha képzeljétek el, hogy van olyan gyerek, akit úgy etetnek, még 5-6 évesen is, mert egész nap a gép előtt, és enni nem hajlandó. Ugye volt 70-es években egy patkányokkal való kísérlet is, ugye a motivációt vizsgálták, hogy működ a dopamin-hormon, stb. Tehát, hogyha a patkányhoz nagyon közel tették az ételt, már eljutott arra a szintre, hogy nem volt motivációja, és már nem ment oda megenni, csak akkor ette meg, mikor beletették a szájába. És képzeljétek el, hogy ezek a gyerekek, akik így egész nap hagyják, hogy játszanak, egyszerűen zombikká válnak, és úgy kell őket etetni. Mert nem esznek, nem hajlandóak enni. Tehát a technológia meglágyítja az agyat, nem úgy alakul ki a mentális hálózat, ahogyan kellene, az idegsejtek közötti szinapszis hálózatok szétesnek, vagy létre sem jönnek olyan mértékben, mint ahogyan arra a fejlődő agynak szüksége van. 2012-15 között váltott a Z generáció az okostelefonokra. És onnantól kezdve kezdtünk el erről beszélni, ezt jól írtam, mert küzdünk is, tehát kezdtünk el erről beszélni, és küzdünk is ezzel. Addig nem volt ezzel semmi gondunk, mivel magától is kialakultak ezek az idegpálya-rendszerek. Minél több pálya alakul ki és mélyül el, sok rendszeres gyakorlással erősödik meg, abból lesznek aztán a szupersztrádák, amire már azt mondjuk, okos, értelmes valaki. Aztán az empátia, az érzelmek kialakulása a többiek irányában, és végül a szociális együttműködés. A játék élmény alapú gyermekkorát felváltotta az okos telefon alapú gyermekkor. Innentől kezdve a szülőknek azzal kell foglalkoznia, mit kell csinálnia ahhoz, hogy a gyermeke agya megfelelő módon fejlődjön. Tehát oda jutottunk el, hogy most azzal kell foglalkoznunk, X
nagyszülőként, ugye X generációs, Y szülőként, és ugye most már a Z generációsoknak is nem sokára fog alfa generációs gyerekük születni. Tehát azzal kell foglalkoznunk, amivel eddig nem kellett, hogy mit kell tegyünk a gyerekkel, hogyan kell vele élnünk, foglalkoznunk, hogy nem váljon digitális zombivá. Szóval, X generáció, azok az 50-es években járó szülők, akár nagyszülők is már, Y generáció, a 30-as éveikben járó fiatalok, szülők és a mostani Z generáció, az ő gyermekeik, akikről beszélünk. Mit tehetünk szülőként, nagyszülőként a virtuális autizmus ellen? Hát itt összeírtam, pontosan készítek, 7 pont jött ki. Ugye? Mekkora már? Családdal együtt töltött minőségi idő. Ez annyira fontos, mert itt tanulja meg a gyerek, amikor belép például először egy munkahelyi közösségbe, vagy bármilyen más közösségbe, hogyan tud ott jól együttműködni, és milyen lesz az önbizalma abban a közösségben. Ez attól függ, hogyan alakult ki a családban, azt fogja továbbvinni. A kanapén telefonozó, laptopozó szülő és gyerek nem tud kapcsolódni minőségileg egymáshoz. Pár szót váltanak, és ennyi. Ettél? Ittál? Voltál iskola? Ismered? Egyik is tetszik, másik semmit nem történik. Ugyanez megy a villamoson, a buszon, ha megnézitek. Tehát nem az van, hogy egymással kommunikálunk, beszélgetünk, szemkontaktust fenntartjuk. Tehát ezt. Szóval nagyon figyeljünk oda. 2. Sport, túrázás, séta, labdajátékok, közös játszás. Vagyis közös élmények együtt. Tehát nem az van, hogy a gyerek játszik, én meg telefonozok, hanem együtt rúgjuk a labdát, hanem együtt gurulunk le, hanem együtt bukfencezünk, hanem együtt mozgunk, együtt éneklünk, stb. A gyereknek a dopamin szintje, ami a legfontosabb, tehát azaz a motiváció hormon felszabadulása az egyik legmeghatározóbb az életében. Ezekkel a közös együttlétekkel fejlődik a legjobban. Képzőművészeti tevékenységek. Tehát fessünk együtt, rajzoljunk együtt, és ami nagyon fontos, zenéljünk együtt, szobrátkozás, társasjáték. Tehát a lényeg az, hogy a zenehallgatás is jó, de amikor együtt zenélünk. Nekem például van 6 darab rézmozsorom. Kisebb, nagyobb, képzeljétek el, 1 éves korától Vilmos ezek a mozsarakat ütögetjük. Ő is, én is, gyönyörűen hangzik. Olyan, mint a hangtálak. Képzeljétek el, már ugye részből van, és különböző ugye, minőségű, mennyiségű, és annyira gyönyörű hangzása van. Vagy például van egy nagy éjjeli lámpám, ami azt hiszem talán, hogy vagy szarvasbőrből, vagy disznóbőrből készült, gyönyörű szép festett, és az úgy hangzik, mint egy sámándob. És azon dobolunk. Tehát, hogy együtt zenéljünk, tanulja meg a gyerek, érzékelje. Nagyon sokat számít például a zene, a jobb és a bal agyféltekének a harmonizálásába. Vagy az érzelmi állapotokat segíti fejlődni. Vagy például a gyerek könnyebben fog megtanulni egyensúlyozni, biciklizni, mert az auditív, tehát a hallással összefügg az egyensúlyérzékelésünk is. Tehát nagyon sok minden van. Nap alvás. Napi 8-10 óra kell a gyerekeknél. Ez a minimum. Ha ez kimarad, képtelen lesz a hosszú távú memória eltárolni a begyűjtött élményeket és tapasztalatokat. Az idegrendszer közben ekkor pihen és regenerálódik is. Azt hiszem, talán volt egy előadásom, ahol beszéltem az alvásfázisokról, a NOREM, vagy nem, még nem volt, akkor majd lesz. Szóval, hogy ezt is megtanuljuk, ugye, hogy hogyan működik az agyunk az alvás alatt, és milyen időszakok vannak. Írás, olvasás. Írásnál a betű megformálásán keresztül a tapintás stimulálja az idegrendszer fejlődését. Tehát ez a tapintórendszerünk, hogy például 0-tól 3 éves korig nagyon erősen segíti elő az idegrendszer jó irányú működését. Tehát hagyjuk a gyereknek, hogy felfedezze a kezein, a tapintásán keresztül a világot. Hogy megismerje, hogy milyen, ha egy étel kocsonyás, vagy megismerje, hogy milyen a sár, vagy milyen egy darabos föld, vagy milyen a kő. Tehát hagyjuk, mert az idegrendszere így fog felépülni és kifejlődni.
Az 5 érzékszervünkön keresztül hagyjuk fel. Tehát nem mondjuk állandóan azt a gyereknek, hogy te jó, koszos leszel. Igen, legyen a gyerek full koszos. Hát az én menyem azt tudja, hogy csak olyan ruhákat adhat a gyerekre, amitől a gyerekemet úgy veszem ki, hogy így sárosan adom vissza, azt tudja. Tehát a pocsolyába belemegyünk, egyszer nagyon aranyos volt, mert pár hónappal ezelőtt, még a téli időszak végeztével, tudjátok, olvadt a hó, és voltak ezek a nagy pocsolyák, és gumicsizma, idáig élő, hagyd menjen be a gyerek a pocsolyába. Belement a pocsolyába, így tapsikolt be, én mentem vele, és én is tapsikoltam az én vízálló hótaposomba ugyanúgy, és együtt tapsikoltunk a pocsolyába, és képzeljétek el, hogy én hagytam neki, hogy ő csinálja, hogy hozzányúlt így, hideg, és akkor megtapasztalta, hogy az hideg. És akkor így törölte volna le, mert tudjátok, ilyen agyagos volt ott éppen a talaj, és ilyen agyagos víz ott ráragadt a kezére, és akkor tapasztalta, hogy az, mondom, koszos? Igen, akkor adtam egy papírzsebkendőt, akkor ő azt letörölgette. Na és akkor egyszer csak ott áll a pocsolyába, és képzeljétek el, ő kipróbálta, hogy mi van az, hogy a fürdő szobába, a kádba, a vízbe egy 2 kézzel belecsap. Hát képzeljétek el, én még el sem jutottam odáig, hogy ő mit akar csinálni. Legugolt, 2 kézzel így belecsapott, ez az agyagos víz, rám is, meg rá is. Na most hogy reagálom le? Én akkorát nevettem. Ha én most úgy reagálom le, hogy jaj, mit csináltál, hát tiszta sár lettél, a gyerek félni fog. Értitek? Megijesztem. Mi ijesztjük meg szülők, ha így reagáljuk le. De ha azt mondtam neki, hogy te Vilmos, koszos lett a ruhád, de hát még az arcom is, itt is folyt, képzeljétek el rajtam a kabátom, Vilmos ugyanúgy tisztas, úgy mentünk be mind a ketten, hogy azt mondtam, hogy ilyen hol voltatok. Pocsolyában? Mondom, igen. Szóval, tehát hagyjátok, hogy a gyerek ne féljen a világtól, mert azt fogja megtanulni, hogy a világ veszélyes. De hát könyörgöm, ha belecsapok egy pocsolyába, abban mi veszély van? Ugye? Az a veszély, hogy koszos lesz a ruha. Na és rohadt modern mosógépünk van, nem? Csak ennyit kell csinálni. Beteszem, beleöntök egy kis mosót, és pik, és már kimos. Hát ha lehet, hogy jobban vigyáznék rá, ha a patakba kellene súrolnom, mint régen, vagy mit tudom én, tudjátok, ez a tárcsás mosógép, mert én még úgy nőttem, hogy nekünk az volt vidéken, még vízünk sem volt 9 éves koromig bevezetve, le kellett járni a falu aljába az ilyen tekerős kúthoz, kannába hoztuk a vizet. Tehát azért én X generációként megéltem azt, hogy milyen, amikor egy nomádabb életmódot folytatunk, és milyen most, hogy csak oda megyek és bekapcsolom. Tehát akkor most mitől féltem a gyereket? Hát a gyerek attól gyerek, hogy koszos a ruhája. Nem attól, hogy tip-top. Majd meg fogja tanulni azt az értékrendet, hogy amikor elmegyünk, azt viszont tanítjuk neki, hogy most pocsolyázunk, bemegyünk, levesszük és átöltözünk. Vagy például képzeljétek el, hogy tőlem mindig megkérdezi, hogy belemehet-e a pocsolyába. Mert amikor megyünk valahová, és nem szabad, hogy sáros legyen a ruhája, azt is megtanítottam neki. És képzeljétek el, hogy így totyogott utánam, és akkor mondták is, hogy hát mennyi idős ez a gyerek? Hát mondom, 14 hónapos. Akkor annyi volt. És akkor így mutatta, és mondtam neki, ebbe a pocsolyába most nem Vilmos, mert nincs rajtad gumicsizma. Csak egy kis cipő és szár. És megértette. Tehát a gyerekek nem buták, csak kicsik, és tőlünk tanulnak. És ne ijesztgessük őket, hogyha nem muszáj. Szóval, mit írtam még ide, ami nagyon fontos? Ja, igen, az írás, ez nagyon fontos, ezt azért tettem ide. Az olvasás, a papír alapú olvasási szöveget 30%-kal jobban tárolja el az agy, mint a képernyőn lévő szövegeket. Olvasásnál a szókincs és a szubjektív fantázia sokat jelent az agy jó minőségű fejlődésében. Tehát én azt szoktam ilyenkor mondani, Svédországban lecserélték a tankönyveket tablettekre. Nem tudom, hallottatok róla? 10 év. És képzeljétek el, hogy arra jöttek rá, hogy most több millió, 500 millió svéd koronát költenek arra, hogy újra a digitalizált tableteket lecseréljék tankönyvekre, mert nagyon sokat romlott a tudásuk. Nem tud az agy ebben a digitális térben működni. Tehát ha azt szeretnétek, hogy a gyereketek rengeteg legyen a szókincse, és jól tudjon tanulni, és őnek is saját gondolatai legyenek, kialakuljanak akár egy mesével, bármivel kapcsolatban, akkor kérlek, olvassatok neki mesét, majd utána ő olvasson. Mindenképpen nyomtatott, írott formában. És ami még nagyon fontos, hogy igen,
gyerekkel írni is kell. Tehát kell nem csak rajzolni, hanem hogy ő írja le a saját gondolatait. Ha csak egy-két mondatot ír naponta, akkor is írja le, mert iszonyatosan segít az idegrendszer fejlődésében, meg is nyugtatja egyébként az írás, mert ahogy gömbölyíteni kell a betűket, egy fókuszálás van arra, hogy én hogy írok, milyen betűt mivel fűzök össze. A sorrend is nagyon fontos, tehát na mindegy, írás nagyon fontos. Ez már, ha megint belemegyek ebbe, akkor el is lehetne beszélni egy csomó. 6. a zene. Ugye a zenéről már beszéltünk, a zene tanulása az agynak szinte minden részét fejleszti. A zenehallgatás is jó, mégis az együttzenélés és az együttáncolás a legjobbak. Tehát ugye ezek az izmok mozgása fejleszti az idegrendszert jó irányba. Tehát a zene a jobb agyféltekét. És belül a limbikus rendszerünket, az érzelmi rendszerünket fejleszti. Ugye ezt az agykutatók már kimutatták. Szabad játékok. Na itt nagyon fontos, szabad játékok. Gyermeknél, amikor a szülői felügyelet nélkül játszanak együtt. Itt azt értjük. Kontroll egymás között legyen. A gyerekek nagyon jól lebútolják egymás között. Mi is észrevettük itt, ugye? Anyuka. A délelőtt folyamán, hogy milyen szépen lejátszák egymás között. Akkor kell beleszólnunk nekünk szülőknek, hogyha azt látjuk, hogy bántják egymást. Tehát mondjuk nagyon megszorítja. Például ugye a Vilmos unokám pont a te lányodat annyira erősen szorította, mert ugye neki még ez a finom motorikus képessége, ugye ez még ilyen erős szorításban van. De hogyha most tanulja, ugye, hogy a végén már harmadszor már Zsófi nem is már engedte, hogy megfogja, mert már olyan finoman nyúlt hozzá, de először erősen megszorította, hogy majdnem megfojtotta. És ugye ebbe van felelősségünk, hogy figyeljünk a gyerekeinkre, de ne szóljunk mindenbe bele. Mert ha elveszik a játékokat egymástól, akkor majd visszaadják egymásnak. Csak ha az egyik odajön és szól, hogy az neki fáj, ugye itt pont a te fiadnál beszéltük, és ő milyen szépen megtanulta, hogy amit szétrombolt, az neki rosszul esett. Tehát az érzelmeket beazonosítottuk, hogy ugye ez fáj neked és rosszul esik, mert meg szeretted volna ezt tartani. De tudod, mit szoktam? Én ugye ezt mondtam el neki, és nagyon jól megértette a fiad Bence. Azt mondtam el neki, hogy figyelj, Bence, én tudod, mit szoktam csinálni? Kíváncsi vagy rá, amikor így szétrombolják az én munkámat, amit csináltam, és úgy fáj nekem, úgy szerettem volna megtartani. Azt mondja, mit? Mondom, azt szoktam csinálni, nem baj, szeretettel elengedem, mert tudom, hogy ettől egy sokkal szebbet és jobbat tudok építeni. Képzeljétek el, Bence egyáltalán, igaz? És utána már nem bánta, hogy szétrombolta a kisebbik gyerek az ő játékát, hanem azt mondta, hogy nem baj, tudok szebbet és jobbat építeni. Tehát, hogy itt kell beleszólnunk. Itt, mert ő ezt fájlalta, szomorú lett, és az meg is látszott rajta, ugye? És akkor ezt figyeli a szülő, és ezzel tudod átérni, felülérni. Erre erősíteni az önbizalmát. Egy pozitív képet. Nem baj, hogy szétrombolta, ő még kicsi, most tanulja. Ő még abban a szakaszban jár. Képzeld el, te is voltál ilyen. Tehát, hogy megtanulják és megértsék a gyerekek, hogy ez nem az ő munkája ellen irányul, hanem ez az, hogy ő még éretlenebb, mint ahol most ő jár. És ez nagyon jól lejött, és nagyon jól megértette, igaz? Ez egy technika, amit ilyenkor alkalmazni érdemes. Ezért szoktam azt mondani, hogy szeretettel várok nagyon sok fiatal szülőt, hogy tanuljunk együtt. Tapasztaljunk, tanuljunk együtt egymástól, és hát ha akkor a gyermekeinknek könnyebb lesz, meg tudjuk könnyíteni a felnövekedését, az életét. Szóval a gyerekek lejátszak egymás között, most fordított a helyzet, ugye a digitális térben nem védjük meg a gyerekeinket, a fizikai térben meg túlságosan óvjuk őket mindentől. És képzeljétek el a digitális térben, amit mondunk, beülnek a gyerekek, azt se tudod, hogy ki van fönt. Képzeljétek el, hogy a mai kutatások szerint a legtöbb erőszakos cselekmény, amit a gyerekeinkkel el tudnak követni, azok a digitális térben történnek. Mert a fizikai térben, amit mondtam, nem jelennek meg. Tehát nyugodtan ki tudod este engedni a gyerekedet az utcába, főleg ha tudod, hogy olyan helyen laksz, hogy nem érhet. Mert semmi baj nem lesz a gyerekednek. Olyan jókat fognak játszani egymással, hogy hihetetlen. A digitális térben történik a legtöbb erőszak. Szexuálistól kezdve bármilyen lelki, főleg traumatikus. Szóval, vagy például fizikai térben nem, ez mit jelent?
Ez azt jelenti, hogy amikor például fel akar mászni egy járókára, mászókára, mondjuk egy külső játszótéren a gyerek, akkor jaj, nehogy felmásszál már. Hát amikor mi kulcsosak voltunk, szerintetek minket kinézett, hogy hova mászunk fel. Tehát rengeteg sok dolog kiderül, felmerül ebből. Vagy felmászik a gyerek a pára, jaj, Lenás, azonnal gyere le, fel sem másszál. Ezt csináljuk. Tehát a fizikai tértől védjük őket, a digitális térben meg azt sem tudjuk, hogy mit csinál a gyerek. Kikkel kapcsolódik, ott mik történnek. Hagyd a gyermeked unatkozni. Na, ez egy nagyon érdekes kérdés. Minél többet legyünk egymással fizikai kapcsolatban, mivel az oxitocin, az örömet, boldogságot jelentő hormonunk így tud növekedni. Kapcsolatok útján tud csak kialakulni az oxitocin. Termelődik az idegsejtek közötti szinapszis hálózatban. Tehát az az ember, aki kevés kapcsolatban él, vagy egyáltalán nem kapcsolódik, annak nagyon lesökken az örömet, boldogságot hozó oxitocin szintje. Abban a pillanatban, amint tud kapcsolódni bárkihez, ez legyen idős ember, fiatal, bárki, elkezd növekedni fokozatosan az oxitocin szintje, és a szinapszis hálózatban az agysejtek termelik ezt a hormont. Ez segíti. 95 és 2013 Z-generációsok között születettek, már ott vannak a munkaerőpiacon, elmennek dolgozni, de ott tartanak, hogy nem tudnak egy meetinget végigülni. Nincs kudarctűrő képességük, már az első problémánál azonnal elmennek, nem akarják megoldani azt, nem alakultak ki az érzelmi intelligencia és a kognitív képességeik és a szociális együttműködés képessége sem. Tehát aki túl sokat ül a gép előtt, ugye? Ezeket mind elveszti. Ahhoz valaki át akarjon menni a problémán, eléggé motiváltnak érdemes lennie. Ugye emlékeztek, hogy a motivációval mit csináltak? Amennyiben nem alakultak ki ezek a képességek. Ennek fő oka a dopamin hiányos állapota. Ugye a dopamin a motiváció. Tehát, hogy kell valamit kitűzni célként, hogy te motivált legyél, ezt el akard élni. Tehát valamilyen hiányod, vágyad, szükségleted van a gyerekeknél. Ugyanúgy keletkezik ilyen nálunk is. A dopamin szintünk hiányos, akkor egyáltalán nem vagyunk motiváltak. Akkor depisek vagyunk, semmi az nincs kedvük. Reggel, kell is nincs kedvem, most a dopamin szintem hiányzik, tehát aznapra érdemes kitalálni valamit magamnak, amit szívesen szeretek csinálni, és a dopamin szintem megemelkedik, amikor elindulok, és teszek is érte, hogy ez megtörténjen. Ennek, igen, mivel folyton kapják a készüléktől a magas dopamin szintet. Ezért a dolog foglalatosság számára már unalmas, nem érdekli. Tehát más dolog, más foglalatosság, amikor a telefonot tekeri, hát például én magamon észreveszem. Kézzétek el, felmegyek például a TikTokra, érdekel valami, elkezdeni, eltelik egy óra. Semmit nem, érted? Úgy eltelik egy óra, hogy úristen, mit tekertem én itt? Érted? Pedig csak egy receptet akartam megnézni a TikTokon. Megnéztem 26 receptet, aztán bejött még nem tudom mi, és azt vettem észre, hogy eltűnt egy óra. Eltűnt egy óra az életemből. Akkor képzeljétek el ezeket a gyerekeket. És akkor utána már nincs is kedvem főzni. Már nem is főzök meg. Dopamin szintem nem, mert már nem is vagyok motivált. Érted? Már most elment egy óra, most már nekem már nem tudom, hol kell lennem, már ez már nem jó. Ezek a fiatalok nagyon jól fognak elvégezni feladatokat, de a magasabb szintű gondolkodásuk nem fog kilakulni úgy, ahogyan kellene. Kevesebb lesz köztük a zseni, a kreatív ötlettár, ami előre viszi az emberiséget, ami az innovációt, a megújulást jelenti, ami ennek a hajtó motorja. Az agy a könnyű dolgokat szereti. Ez van. Energiát akar spórolni. Így van az egész szervezetünk. Olyan gyönyörűen leépíti azt az agy, amire nincs szükséged, hogy hihetetlen, és kiépít egy másik hálózatot. Itt szoktam azt mondani, hogy ha van egy olyan szokásod, amit kiépítettél magadnak évek, évtizedek alatt, és meg szeretnél tőle szabadulni, csak úgy tudod leépíteni, ha egy új szokást alakítasz ki. Nem tudod másképp. Ugyanígy van a dohányzással, az alkohollal, tehát a mélyebb, más rendszeres mindennap végezhető és motivációt okozó szokás is, és jutalmat is kapjál érte, és soroljam. Tehát ez a három, amit itt a szilikonvölgyi tudósok meg, ennek a háromnak egyszerre kell megvenni. Akkor tudsz egy szokást teljesen átváltoztatni. 100%-ban. Tehát nincs odaírva, hogy 90 egész, nem tudom, hogy 9, 100%-ban, ha az a három együtt megvan.
És ezt kell mindig önmagunknál is kitalálni, hogyha egy új szokást akarunk képíteni, a légit pedig le akarjuk építeni az agyunk számára, hogy ez a 3 egyszerre meglegyen. És ha ez a 3 egyszerre megvan, akkor bármit át tudsz alakítani, ki tudsz építeni magadba. Igen. Igen. Az információk, melyet beérkeznek az agyunkba, azt értelmezni kell, vagyis megérteni és a saját szavainkkal visszaadni. Ez is nagyon fontos. Gondolkodni dolgokon kritikusan. Megkérdőjelezni, miért így vagy úgy vannak a dolgok. Ha buta gyereket akarsz nevelni, akkor adj el a kezébe okostelefont. Ez lett a konklúzió, itt a nagy tudósaink, akik az elmekutatással foglalkoznak, az agykutatással, és viselkedéskutatással, pszichológiával erre jöttek rá. Amennyiben egy tinédzser vagy 20-as éveiben járó fiataltól azt kéred, rakjon össze egy 17 szóval álló mondatot és nem képes összerakni, akkor ott már baj van. Tehát, hogy vért fel a családodban, beszélgessél, és akkor rögtön kijön, hogyha valaki 2-3 szót tud elmondani, akkor ott nagy baj van, vagy akár 17 szó alatt. Figyelemzavar, kísérletek, 7 másodperces figyelem, nem képes 7 másodpercnél tovább fenntartani a figyelmét. Tehát aki folyton a TikTokot, meg a Instát, meg ezeket nyomkodja, 7 másodpercnél, tehát ez már statisztika, releváns, tehát nagyon meghatározó statisztika, 7 másodpercnél nem tudja tovább fenntartani a figyelmét, tehát már átkapcsol egyből rajta. Kreatív gondolkodásnak a másik oldala mi lehet? Az unalom. Befogadó információ után kell a csend, a nyugalom. Mert mi az unalom? Lecsendesedek, lenyugodok. Csak úgy vagyok, nézek ki a fejemen. Vagyis ez az unalom, amikor elő tudom hívni, és gondolkodni tudok róla, amit én megkaptam, behoztam. Ugye most még a porosz oktatási rendszer van nálunk érvényben, nagyjából, tehát most is van egy változás, egy átalakulás, de még nem maximális, tehát általában nagy mértékben még ebben a rendszerben tanulnak a gyermekeink, ami még jelenleg Magyarországon nagyon erős fő oktatási vonal, ami leírja nekünk a tankönyvben, mit tanulj meg, és szóról szóra kell visszamondani, akkor tökéletes csillagos ötös, nem arra tanítja a fiatalokat, hogy mondjanak ellenvéleményt róla, és beszélgessenek a tanárral egy-egy témáról bővebben, ahol megjelenik az érvelés technika és a kritikus gondolkodás. Tehát így a gyerek nem tud érvelni, nem mondhatja azt, hogy én ezt nem értem, tanárnő, mert akkor ott van, olvasd el, tanuld meg, mert akkor arra adsz ötöst. Ugye, akkor mit tanulunk meg? Egy csomó mindent megtanulunk, aztán a végén semmit se tudunk. Tehát arra jövünk rá, hogy amit megtanultunk, annak a 4-5%-ára már nem emlékszünk, igaz? Mert nincsen megmutatva, nincsen mögétéve, nincsen róla beszélgetve. Amikor nincs nyugalom, akkor nincs kreatív gondolat sem. Ha mindig ott van az okos készülék, akkor mikor unatkoznak? Mikor tudnak gondolkodni? Mikor tudják megfejteni azt, hogy mert figyelj meg, ez tényleg így van? Mégsem úgy van? Vagy ez miért van így? Feltenni egy kérdést. Hát állandóan van valami. Ugye, felmész a netre, nem tudsz valamit, bemész Wikipédia a mesterséges intelligencia majd megmondja neked. Nem gondolkodik róla a gyerek, érted? Ezzel is nagyon vigyázni kell, hogy mire használod a mesterséges intelligenciát. Mert arra, hogy kimásolod, és ugye most már a középiskolák, főiskolák, egyetemek is, meg általános iskolák is, általános iskolában ugye a legtöbb iskolában nem vihetsz be mobiltelefon, de ugye középiskolában, meg egyetemre, főiskolára már bevihetsz. Tehát, hogy ott is nagyon vigyázni kell, hogy ugye mesterséges intelligenciával megírja a gyerek, el se olvassa, átmásolja. Tehát azt szoktam mondani, hogy az a gyerek, amelyik puskát ír és saját kezével írja, aznak már 5-öst adnék. Ezt tudni. Mert az már legalább elolvasta, tudod, beszéltünk róla. Na, tehát azért mondom, hogy arra én már 5-öst adnék. Amikor nincs nyugalom, akkor nincs kreatív gondolat sem. Ha mindig ott van az okos készülék, akkor mikor unatkoznak a gyerekek. Kötelező a gyereket legalább 1 órát unatkoztatni. Akkor a gyerek elkezd magától kitalálni kreatív dolgokat. Észrevettétek már? Ha nem állandóan ott vagy vele, meg nincs vele készülék,
olyan dolgokat elkezdenek játszani. Képzeljétek el, Vilmos unokám akár egy fokanállal, vagy bármivel elkezd autózik, meg dobol, meg vagy bármit, amit ott talál, a múltkor kiszedte az összes evőeszközt, átpakolta egy edénybe, aztán egy kisebb edénybe, és itt játszott. Nem kellett neki brüm autó, meg ilyenek, ő feltalálta magát. Mert én közben meg főztem, meg ott voltam vele. Tehát, hogyha nem akar hozzám kapcsolódni, hanem magától kitalál valamilyen játékot, akkor milyen jó. Előadáson vagyok, egy ugrómova hívják. Adni érdemes egy impulzust a gyereknek, és utána hagyni, valamit kihozzon magából. Tehát, ez mit jelent valójában? Adunk egy impulzust a gyereknek, és utána hagyjuk, hogy valamit kihozzon magából. Hát ez pont az. Az érveléstechnika, a kritikus gondolkodás, a kreatív alkotás. Tehát itt is, amikor délelőtt a mágneses építőkockákkal játszottunk, hát én csak adtam egy impulzust. Láttad? Elkezdtem játszani, külön a te fiad, külön az én unokám, olyanokat épített belőle, hogy bámultunk. Adtam egy impulzust. Megmutattam, hogy ebből mit lehet kihozni. És ők kihozták, ami az ő kreatív dolgaik voltak. Szóval csodálatos. Hát köszönöm a figyelmeteket, ezen a fotón láthattok egy Z-generációsot, Máté fiamat, és szintén egy Z-generációs végit, vagy egy alfa generációs elejét, Vilmos unokámat. És nézzétek meg ezt a két csodát, ők ugye Z-generáció vége, vagy alfa generáció eleje. A Miskolci karácsonyi vásár alatt találkoztunk ezzel a kislánnyal, és képzeljétek el, hogy hihetetlen módon jól összekapcsolódtak, tehát egy pár nap korkülönbség volt köztük, tehát ugyanabban a hónapban is születtek. És cumit cseréltek, tehát cumit cseréltek, még ott mosolyogtak is, fiatal szülőkkel ott poénkodtunk, Máté fiammal voltam ott, meg Vilmossal. Ugye Máté fiam Vilmosnak a nagybátyja, és a kislánnyal kapcsolódott. A kislánynak itt a bunda pereme nagyon puha volt, és Vilmos unokám nagyon szereti ezeket a puha anyagokat, és készítik, hogy állandóan ment utána, totyogott, és simogatta. És ölelgették egymást, megfogták egymás kezét, hihetetlen, érted, hogy mit csináltak már. Mondtam neki, hogy ez volt az első szerelmi fellángolás, találkozás, még 15 hónaposan, vagy 14 hónaposan, ezzel a kislánnyal, úgyhogy ezt a képet meg fogom őrizni, és akkor majd, amikor majd nősülni fog, vagy valami olyan összejövetel lesz, akkor majd előrakom, hogy na nézzük, hogy mikor történt az első kapcsolódás egy csodálatos kislánnyal. Hát ennyi volt, köszönöm, ha szeretnétek valamilyen kérdést feltenni, vagy van valamilyen gondolatotok, akkor azt szívesen fogadom. Egyébként ezt a mai alkalmat szerettem volna úgy zárni, nem tudom, ehhez van kedvetek, vagy sem, hogy egy pár perces, mondjuk egy ilyen 5 perces meditatív, kognitív, tehát ugye én mondom, hogy mit kéne csinálni, hogy venni a levegőt, hogy figyeld magad, egy ilyen ellazulással befejezni. Ez azért nagyon jó, mert például aki nem tud elaludni, annak ezt szoktam ajánlani, hogyha ezt megcsinálja, fekvő állapotban, hogy befelé figyel magára, és hogy veszi a levegőt, akkor ez nagy mértékben, lehet, hogy el se jut már odáig, ahova most mi fel fogunk itt jutni, el fog aludni. Kipróbált módszer, ha van kedvetek, akkor még ezzel lezárhatjuk ezt az előadást. Menjen? És itt fogunk elaludni? Hát remélem nem fogsz elaludni, mert az van, hogy ebből vissza is hozlak. Tehát most nem azt csinálom, mint te otthon magadnak, hogy majd visszahozod magadat, mert vissza tudod hozni, ha nem tudtál elaludni, de garantáltan el fogsz otthon aludni. Mert ugye most itt ülsz, vagy egy helyen, de ez úgy működik, hogy egy kicsit kitágítjuk a tudatot, egy alvás közeli állapotot fogunk elérni, és ez egy nagyon jó módszer. Az idegrendszered lenyugtatására is nagyon jó. Tehát ha összevesztél a pároddal, a főnököddel, vagy nem tudom kivel, akárkivel, akkor fogod magad, elmész egy olyan helységbe, ahol vagy hagyat le tudsz feküdni, kényelmesen pozícionálni tudod magad, vagy le tudsz ülni egy kényelmes szépen. És akkor semmi más nem csinálunk, csak behúnyjuk a szemünket, letesszük a kezünket, tehát ahogy a legkényelmesebb neked.
Tehát így össze ne rakjuk a kezünket, annyi kérésem van, mert külön fogunk a jobb és a bal oldallal dolgozni. Először is, ha kényelmesen ültél és ellazultál, tehát a vállad se legyen feszes, lazulj el, húgyd be a szemedet, miután behúnytad a szemedet, veszünk egy nagy lélegzetet, az orron keresztül vesszük, és a szájon keresztül fújjuk ki. Beszívunk egy mély lélegzetet. Most azt kell megfigyelned, és szájon keresztül szépen lassan kiengeded, hogy amikor az orrodon keresztül beszívod a levegőt, akkor koncentrálj arra, hogy a levegő hideg vagy meleg. Utána, amikor újra beszívod a levegőt, most kiengedjük, akkor koncentrálj arra, hogy először a jobb vagy a bal orrlyukadon jön be a levegő. Most megyünk egy picit lejjebb, most megint beszívjuk a levegőt, koncentrálj arra, figyelve a köldöködre, hogy hová veszed a levegőt, hogy domborodik ki a pocakod, és a köldököd legyen a középpontban, amire a figyelmedet biztosítod. Majd utána látod, ugyanígy figyelsz a köldöködre, hogy milyen szépen mennek vissza az izmaid. Megint visszamegy, ahogy kifújtad a levegőt. Újra veszel egy levegőt, és folyamatosan vizsgálod. Hideg-meleg a levegő, melyik orrlyukamon fújom ki, be, emelkedik a pocakom, a köldököm kijön, kifújom, melyik izmaimat húzom vissza, már nincs bennem levegő. Most megint veszek egy mély levegőt, és figyelek, koncentrálok a kulcscsontomra, a jobb vállamnál. Nézem, hogy emelkedik a kulcscsontom, és hogy emelkedik fel a levegő beszippantásával a jobb vállam. Hagyom, hogy teljesen ellazuljon. Ellazult a jobb vállam, veszem szépen a levegőt, a jobb felkarom, ellazul a jobb felkarom. Veszem a levegőt, ellazul a jobb alkarom. Veszem a levegőt, ellazul a csuklóm. Veszem a levegőt, már érzem, mennyire ellazult a kézfejem. Veszem a levegőt, kifújom, érzem, ahogy belemegy a hüvelykujjamba. Ellazul a hüvelykujjam. Ellazul a mutatóujjam. Ellazul a középső ujjam. Ellazul a gyűrűs ujjam. Ellazul a kis ujjam. Veszem a levegőt, átérünk a bal oldalra. Bal oldali kulcscsontom megemelkedik. Ellazul. Bal oldali vállam megemelkedik, mikor a levegőt veszem. Ellazul. Jobb oldali felkarom megemelkedik, mikor a levegőt veszem. Ellazul. Bal oldali alkarom megemelkedik, kifújva ellazul. Bal oldali csuklóm már nagyon laza, belesüpped a combomba, érzem, ellazul a bal oldali kézfejem, ellazul a bal oldali hüvelykujjam, a mutatóujjam, a középső ujjam, a gyűrűs ujjam, a kis ujjam. Veszek egy nagy levegőt, most ellazul a lapockám. Mind a két lapockám belesüllyedt teljesen a székbe. Megyek lefelé. Veszem a levegőt, ellazul a gerincem.
egészen a csípő még ellazul a medencecsontom, belesüpped teljesen a székbe, szinte olyan érzés, mintha egy lennék a székkel. Ellazul a jobb combom, ellazul a jobb térdkalácsom, ellazul a jobb vádlém és lábszárcsontom, ellazul a bokám, ellazul az egész talpam, érzem, ahogy a földhöz tapad, ellazul a jobb lábfejem, ellazulnak a lábujjaim, az egész jobb oldalom laza, ellazul a bal combcsont és comb, ellazul a bal térdem, ellazul a bal lábam és vádlém, ellazul a bokám, ellazul a bal talpam. Szinte érzem, ahogy beleragad a földbe, a talajba, ellazul a bal lábfejem, ellazulnak a lábujjaim, ellazul az egész testem, könnyűnek érzem magam. Most szépen visszajövök ebből a laza állapotból, elkezdek 1-től 10-ig számolni. Ha elértem a 10-et, akkor kinyitod szépen lassan a szemedet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Szépen lassan kinyílik a szemünk, és megérkeztünk a jelenbe, itt vagyunk. Hát köszönöm, hogy éreztétek magatokat, milyen volt ez a laza forma, éreztétek úgy, hogy így bár belealudnátok, ha mondjuk itt nem lenne lámpa, nem egy széken ülnétek, vagy milyen érzés volt? Kinek milyen, ezt érdemes tapasztalni és gyakorolni. Hát köszönöm szépen a mai estét. Mi is köszönjük szépen. Úgyhogy Köszönjük szépen.